Üdvözlet mindenkinek, ez a szerdai szimulációk, ahol minden alkalommal egy Tycoon játékot fogunk játszani. Jelen esetben egy nagyon bűbájos, ugyanakkor összetett játékot hoztam nektek, a Megakváriumot, amely egyben egy hosszabb sorozatnak a kezdetét is fogja jelenteni. A feladatunk az, hogy lényegében nem akváriumot kell építenünk, hanem egy akvarisztikai kiállítást kell megszerveznünk. Meg kell vennünk a halakat, biztosítanunk kell az alkalmazottakat, valamint azt is, hogy látogatóink minél jobban érezzék magukat az egyre nagyobbá váló akváriumunkban. Alapvetően Megakvárium tartalom magyar vonatkozásban nincsen túlságosan sok a YouTube-on, ezért is gondoltam, hogy akkor megmutatom ezt a játékot is. Azok a tartalmak, amik vannak, azok minimum 4-5 évesek, de hogyha ide nézünk a bal felső sarokba, akkor láthatjuk, hogy a játék 2018-as debütálása óta már 3 darab kiegészítő is megjelent, a Freshwater Frenzy, az Architect Collection, illetve a Deep Freeze. Ezeket mindegyiket most beízítottam, és majd mondani fogom úgy is, hogy mi az, ami az alapjátékkal elérhető, illetve a kiegészítővel. Lássunk is neki az akvarisztikai kiállításunk építésének. Ez a szerdai szimulációk. Tartsatok velem! Új játékot fogunk tehát kezdeni. Alapvetően nagyon sokfajta kampányjáték van. Az alapjátékban is 10 darab kampányjáték van, a Freshwater Frenzy-ben további 4, a Deep Freeze-ben pedig további 1, mondjuk az 1 az picikét kevés, de ez alapból 15 pályát fog jelenteni. Általában itt az Andrew City Life-on én mindig a kampányjátékokat részesítem előnyben, de most ebben az esetben, mivel tulajdonképpen a sandbox mód is ugyanazt fogja nyújtani, mert hogy különböző szintek vannak, illetve ugyanúgy kihívást jelent majd a pénznek az egyensúlyban tartása, ezért most a sandbox módot választom, és ugyanúgy, ahogyan a City Skylines 2-ben, már itt a csatornán megszokhattátok, körülbelül 2, 3 vagy akár 4 szintet megyünk följebb egy-egy szerda alkalmával. A normál beállítás az tulajdonképpen jó lesz, az első szintről, vagyis kvázi a nulláról fogunk indulni, mind a 3 kiegészítőt azt aktiváltam, az Architect Collection az tulajdonképpen inkább egy Content Creator Pack, a rendelkezésre álló halak, illetve egyéb tengeri élőlények, mert nem csak halak lesznek, de nyilván a halak lesznek a legfontosabbak a játékban, azok normál, standard fokozaton vannak, ami azt jelenti, hogy ahogyan megyünk föl, szintről szintre úgy tudjuk majd ezeket kioldani. Ugyanígy a rendelkezésre álló felszerelések, például a halak tárolására szolgáló akváriumok, valamint az akváriumoknak a hűtését, fűtését biztosító berendezések is. Illetve itt vannak majd a különböző kereskedők is, hogy milyen gyakorisággal jelennek meg, milyen gyakorisággal tesznek például ajánlatot arra, hogy valamilyen új halat tudjunk megvenni, vagy valamilyen új innovációt tudjunk végrehajtani a vállalkozásunknál, illetve a különböző váratlan események, amelyek általában rosszat szoktak jelenteni, ezek is maradhatnak normál fokozaton. Természetesen legyen pénz is a játékban, ha már gazdasági szimulációról van szó, bár úgy tapasztaltam, hogy szerencsére a pénzügyi része az nem annyira kemény a játéknak, inkább az lesz a probléma majd, hogy hogyan fogunk tudni feljutni az egyik szintről a másikra. És akkor szerintem el is kezdhetjük. Itt lehet látni még, hogyha ezt akarnánk, ezt a kódot tudnánk módosítani, és akkor egy különböző másik pályát kapnánk.
de nekünk ez teljesen jó lesz. Kezdjünk is bele a játékba. Ekkora terület áll rendelkezésre, de semmi probléma, ezt rögtön ki is fogjuk bővíteni, itt ezzel az Expand gombbal. Mivel általában egy játék bemutatása során azért végig szoktunk menni a kezelőfelületen, ezért tegyük meg ezt most is. Tehát itt lehet látni, amit mindjárt meg is teszek, hogy hogyan tudjuk kiterjeszteni a mi akváriumunkat. Ezzel egyébként különösen az elején érdemes elég óvatosan bánni, mert hogy eléggé költséges, és hát nem lehet azt mondani, hogy felvetne minket a pénz. Itt lehet a különböző falakat beépíteni, illetve a különböző dobogókat, amelyek ahhoz fognak kelleni, hogy majd a magasabban levő halakat el tudjuk érni. Itt láthatóak a lépcsők, szintén ugye a dobogóra csak úgy tud fölmenni, hogyha előtte lépcsőzik egyet az alkalmazott. Itt vannak a különböző akváriumok, egyet már rögtön le is lehet rakni, ez a Basic Tank, ebből ekkorát tudunk lerakni összesen. Ugye nagyon az elején vagyunk még, tehát az elején még csak nagyon kicsi halakat fogunk tudni megvásárolni, de semmi probléma nincs ezzel, majd ahogyan növekszünk, ahogyan izmosodik a költségvetés, úgy lesz egyre több halunk, a végén egyébként már tengeri kígyót is lehet majd, bár ez a kiegészítővel, de mint mondtam, most minden kiegészítő itt van, itt áll a rendelkezésünkre. Nagyon sokfajta akváriumot lehet majd építeni, de ezeket mind csak idővel, tehát ezért szeretem ezt a játékot, mert körről körre, pontosabban szintről szintre lehet fejlődni vele. Itt vannak a különböző felszerelések, ez a vízszűrőt fogja jelenteni, ez pedig a melegítőt, ami arra fog szolgálni, hogy amennyiben a meleg vizet kedveli a hal, akkor fel tudjuk fűteni elegendő hőmérsékletűre az adott akváriumot. De hogyha megvan a Freshwater Frenzy, akkor tudunk váltani is, és akkor itt majd idővel meg fog jelenni az, ami pedig arra szolgál, hogy lehűtse a kívánt hőmérsékletűre a medencét. Medence vagy akvárium tulajdonképpen mindegy. Itt láthatóak a halak, egyelőre 2 ilyen halunk van. Nem vagyok biztos benne, hogy mindegyiknek van magyar megfelelője is, de hogyha te tudsz magyar megfelelőt, mert mondjuk akvarisztikai szakember vagy mondjuk úgy nézel minket, hogy kisállatboltot tartasz, ahol vannak halak is, akkor nyugodtan írd meg kommentben azt, hogy a halaknak mi a magyar megfelelő megnevezése. Illetve majd itt lesznek, hogyha átváltjuk, akkor azok, amelyek hidegvízű halak lesznek, most egyelőre nekünk még ezek fognak kelleni, amelyek trópusi halak, illetve a sós vizet kedvelik. Itt lesznek a különböző dekorációk, amelyek nem csak abból a szempontból lesznek fontosak, hogy jobban érezzék magukat a látogatók, nyilván egy szebb akváriumot szívesebben meg fognak nézni, hanem abból a szempontból is, hogy bizony a halaknak lesznek igényeik, amely igényeiket egyre nehezebb lesz kielégíteni. A sósvízi és a trópusi halaknak a legkönnyebb kielégíteni az igényeit, mert ők lehet, hogy mondjuk csak rocklávörök lesznek, tehát szeretik, hogyha van a vízben szikla, de az is lehet, hogy mondjuk plantloverök lesznek, vagyis szeretik, hogyha növények vannak a vízben. Ez mindig az adott haltól függ, illetve az adott halra jellemző. Aztán a későbbiekben már lesznek olyan halak is, amelyek mondjuk nem szeretnek csoportosan lenni, illetve lesz az ellenkezője is, ami éppen akkor fogja jól érezni magát, hogyha társakkal együtt van a vízben. És természetesen lesznek ragadozó halak is, amelyeket nem igazán célszerű beletenni más halakhoz, a növényevő halakhoz, mert akkor meg fogják őket zabálni, ilyen egyszerűen.
Itt láthatóak a különböző szerszámok, egyelőre itt van a szerszámos stand, illetve itt van egyelőre egyfajta étel, amit tudunk a halaknak adni, de nyugi, ez is változni fog, rengeteg lesz a ráktól kezdve az élő kukacon át sok mindenig. Illetve itt lesznek majd a különböző létesítmények, mint például WC, és még ezek sem elérhetőek. Kezdjük ott, hogy vegyünk halakat, illetve biztosítsuk a feltételeket. Ennek az azur halnak az kell, hogy legalább 50%-os legyen a víznek a minősége, illetve hogy nagyobb legyen valamivel az akváriuma. Betesszük ide, és ugye itt már rögtön jelzi is a problémát, de semmi baj, még pauzálva van a játék, következőt fogjuk tudni megcsinálni. Ezt célszerű mindenképpen fallal levédeni, mert a látogatók nem szeretik, hogyha a közelben vannak azok a különböző berendezések, felszerelések, amikkel a halaknak ellátjuk a mindennapi szükségleteit. Tehát akkor kell neki kaja, illetve kell majd neki melegítés. Egyelőre ide fogjuk tenni ezt a melegítőt, máshol nem is tudjuk, illetve ide azt, ami a vízminőségről fog gondoskodni. Továbbá lehet venni még egyet, sőt akár még egyet. Ezek ugyan meg fognak nőni, de valószínűleg hogy nem fogják kinőni az akváriumot, hogyha csak ennyit veszünk. Néha össze-vissza fogok kattingatni, azt már megszoktátok, mert nem mindig egyértelmű, hogy hova kell, de majd azért igyekszem ezen változni és fejlődni. Természetesen, mert hogy miért is ne legyen az, hogy minden játékban máshogy van, az, hogy mivel lehet forgatni az eszközöket, itt a Q-val és az E-vel lehet, ez lesz majd nekik a kaja, illetve kell majd még ide egy szerszámos láda is, annak érdekében, hogyha bármelyik meghibásodna, akkor ezt tudják majd orvosolni, illetve kellene nekem még valahova egy ajtó is. Most egyelőre nem látom, hogy hol van az ajtó, akkor viszont ezt itt ki kell nyitni mindenképpen. És föl kell vennünk egy alkalmazottat is. Mondjuk több lehetőségünk van, hát mindegyik csak egyes skillű, úgyhogy igazából teljesen mindegy, hogy melyiket, de talán az, amelyik az etetésben jó, illetve abban jó, hogy javítsa a különböző berendezéseket, az jó, ráadásul erőteljes karizmával is rendelkezik. Oké, akkor te már jöhetsz is. Az ajtót meg nem tudom, hogy hol a bánatban van. Nézzük az üzeneteket. Itt vannak a különböző küldetések, amiket annak ellenére, hogy sandbox módba vagyunk, is meg lehet szerezni, illetve el lehet érni, és akkor majd jutalmat kapunk. A presztízs pont az nagyon fontos dolog ebben a játékban, mert minél magasabb a presztízsünk, annál szívesebben jönnek a látogatók a mi akvarisztikai kiállításunkra egyrészről, másrészről pedig annál hamarabb tudunk szintet lépni, van egy presztízs pont, ami ahhoz kell, hogy szintet tudjunk lépni, ezt most itt el fogjuk fogadni, az a lényeg, hogy 12 látogatót ide csábítsunk. A másik pedig, hogy elérjünk 100 darab ilyen környezetvédelmi pontot, a környezetvédelmi pontokat pedig úgy tudjuk elérni, hogyha díszítjük az akváriumokat. Valamint még egy harmadik küldetést is el lehet fogadni, ezek nem időkorlátosak, amikor teljesül. Építsünk egy akváriumot 3 különböző állattal, jelen esetben hallal, bár ugye például a tengeri csillag is szerepel majd a játékban, úgyhogy ezt is el fogjuk fogadni, ha sikerül, akkor 5 presztízst fogunk kapni. Jó, nyissuk is meg akkor az akváriumot, már a bácsi oda is megy, én pedig ezt itt föl is veszem, ez azt fogja jelenteni, hogy
elkezdjük kutatni az első halat, amely pedig ez a fél és fél Chromis névre fog hallgatni. Most szépen megetetik őket, jönnek az emberkék, és akkor itt már el is kezdik majd nézegetni a halakat. Egyelőre csak ennyi a mi akváriumunk, de ez valóban megakvárium tud lenni majd a végén. Szerintem már rögtön veszek is egy másikat, és itt is egyelőre azt fogom csinálni, hogy lehatárolom a dolgokat, és ide is kell majd nekünk ugyanazt megtenni, mint az előző esetben. Itt pedig látszik a presztízs, nagyon hamar el fogjuk érni egyébként a második szintet, tehát ettől nem kell aggódni. Általában én úgy szoktam, hogy mindig először beleteszem a halakat, akkor ők itt el fognak kezdeni problémázni, hogy ez nincsen, meg az nincsen, és akkor utána alakítom ki a feltételeket. Ilyenkor viszont érdemes itt pauzálni a játékot, mert hogyha sokáig nem tudjuk kialakítani a megfelelő feltételeket, akkor bizony a kis halacskák meg fognak dögleni. Mi is kell nektek? Nektek ugyanaz kell, tehát kell egy melegítés, és kell egy víztisztító, és ez így akkor elég is lesz, így akkor most már 2 akváriumunk van. És jöhet ide némi kis zöldség is. A zöldség ugye rögtön fontos a presztízs szempontjából, illetve a szikla is. Vannak persze olyan halak, akik nem kedvelik a sziklákat, tehát erre is figyelni kell. Az első szintet azt mondom, nagyon gyorsan fogjuk teljesíteni, kb. Mint a CS2-be. Második nap, egyelőre $47 tudunk szerezni. 7 darab vendégünk van, tehát mindjárt teljesítjük ezt a 12-es küldetést is. Most az elején még bemászkálnak, de ez a későbbiekben majd változni fog. Már el is értük a második szintet, és ezzel már nagyon sok mindent lehet, például az ajtót is, újfajta halakat kapunk, illetve újfajta padoktól kezdve a különböző akvárium dekorációig nagyon sok mindent megtehetünk. Jó, akkor téged innét mindjárt kis pöcköllek, föl is lehet őket emelni, mert hogy nekünk akkor itt van az infrastruktúr, ide jöhet egy staff door, meg ide is, innentől kezdve ők nem tudnak bemászkálni, és azt mondja, hogy igen, így lehet fölemelni, és akkor itt szépen most őket ki fogjuk innét purgálni. Már csak azért is, mert hogy ez nem tesz jót a népszerűségünknek, hogyha itt kaszakószálnak. Tudjuk is akkor kibővíteni, mondjuk bővítsük erre az akváriumot. Általában érdemes egyébként ezeket a részeket az elején levédeni. El lehet már érni a különböző padokat is, ami ugye azért fog kelleni, mert hogy bizony a kis zságák azok el tudnak fáradni, és hogy egy kicsit kényelmesebb legyen nekik, előbb-utóbb pedig majd a klozett is kell. Ez egyébként kiegészítővel jött a játékba, ez az alappad, amit el lehet érni, de a kiegészítős jobban néz ki, de ezt is ugyanúgy tudják használni. Nézzük akkor, most már különböző akváriumok is vannak, amelyeket ugye alapból is megkapunk. Itt van például ez a falhoz illeszthető akváriumtank. Ugye arra nem árt vigyázni, hogy ne sokáig nézzék az üres akváriumot, mert az is rossz hatással van rájuk nézve. Viszont ha azt nézem, akkor még egyelőre még nem is tudunk másfajtát építeni, de majd mindjárt
mert mindjárt, hogyha ez meg lesz, akkor el fogjuk tudni érni. Egy picikét arrébb teszem ezt, hogy jobban elférjenek. És itt van az első ajánlat, ez pedig nem más, mint az, hogy kapjunk egy ilyen tüzes angelfish-t. Na, ennek azért már vannak igényei. Ugye 4 darab presztízset kapunk, 12 darab ökopontot, 3-as nagyságú, ugye ez azt jelenti, hogy figyelnünk kell arra, hogy beférjen a hal az akváriumba, mert egy idő után ezek bizony megnőnek, és hogyha nem férnek be, akkor nem fogják túl kellemesen érezni magukat. Trópusi hal 55%-os vízminőséget kíván, és újfajta ételt, és neki már az is kell, hogy amennyiben berakjuk egy akváriumba, akkor növények is legyenek abban az akváriumban. És ez egy antiszoc halacska, ez nem szereti azt, hogyha másokkal együtt kell lennie, mármint másfajta ilyen angelfish-sel. Vigyázni kell, mert hogy a korallokat megeheti, illetve az egyéb ragadozó halak által pedig ő van veszélyeztetve. Most ezt megvesszük, és akkor így azt mondja, hogy 4 darabot kaptunk. Apukám. Akkor viszont az azt jelenti, hogy ezeket el kell osztani, és hát akkor nézzük meg, hogy mit tudunk ezzel csinálni. Az első dolog, ami mindenképpen kelleni fog neki, hogy meglegyen a növényzet. Ez már megvan. Akkor kell neki ez a zöld moszat, ez is itt van, és kell még neki, ami igazából a staffnak kell, az ajtó, sőt itt még olyan is van, ami nem tudom, így véd a mérgezésektől, vagy valamilyen érdekesebb staff ajtó, de ez is egy kiegészítővel jött be. 23 fokot kell legalább biztosítani a halacskának, ez itt lesz. Itt van már ez a kombi mini, ez azért lesz jó, mert ezzel egyúttal melegítjük is a medencét, illetve megoldható a medencének a tisztántartása is, de úgy látom, hogy ebből legalább 2 kell. Egyébként az, hogyha több van, az sohasem baj, a probléma az, hogyha kevesebb van, de akkor lehet, hogy ezt jobb lenne úgy átrendezni. Most támadt egy olyan ötletem, hogy kicsit helytakarékosabb módon, ha már ez úgyis a falhoz támasztható, akkor gyere csak szépen így ide, de maga a kombi az nem kell, hogy ide jöjjön. Na, mindjárt megoldjuk. Akkor most megmutatom azt is, hogy lehet eladni az adott dolgot. Bulldozer, és el is vagy adva. És akkor most megfogom, átpakolászom, és akkor most jöhet a 2 kombi mini. Ez azért lesz jó, mert akkor így most már nem fogják látni azt a vendégek, hogy itt van mögötte ez a szerkezet. Az ugyanis nem tesz jót a presztízsünknek. Bár mondjuk ilyen szinten még ez annyira nem számít. Igen, nézik is, most már látszik is, hogy van ezáltal presztízsünk. Sikerült kifejleszteni ezt a fajta halat is, akinek viszont az a specialitása, hogy ő meg azt szereti, hogyha legalább 4-en vannak együttesen, és akkor itt pedig most már elég sokfajta hal közül lehet választani, mondjuk ez a Yellow Tang, ez egy ilyen szimpatikus halacska. Válasszuk ezt. Itt, hogyha ezt bepipáljátok, illetve benyomjátok, akkor gyorsabban fognak oda menni és biztosítani a táplálékot. Nos, van nekem akkor a kincstáramba egy pár halam, amit megvettem, de valahol tartjuk ezeket. 4 darab ilyen halat vettem meg, jó lenne valahova máshová is elsütni ezeket.
Igen, itt van benne az üzenetbe, próbáljuk meg ezt a Flame Angelfish-t ide berakni. Kisebb probléma adódott, csak annyi, hogy nincsen megfelelő mennyiségű zöldség. Ettől nem fog meghalni a hal, viszont nem érzi magát annyira jól. Ezen segítünk. Illetve ide is be lehet tenni még egyet. Ugye az lenne a lényeg, hogy minél jobban benépesítsük az egyes akváriumokat, sőt ide akár 5-öt is betehetünk, és akkor ide még egy jöhet. Így szépen. Most úgy tűnik, hogy már kell a másik fajta, tápszerből is. Azt hiszem, hogy így hívják ezt, hogy tápszer. És szerintem föl lehet venni még egy alkalmazottat, aki mondjuk majd abban is jeleskedni tud, hogy megfelelően kitakarítsa a helyiséget. Kaptunk egy új üzenetet. Amennyiben építünk ezzel a arábiai kék dattibekkel egy akváriumot, és egyedi dekorációt alkalmazunk, és legalább 4 ilyen hal lesz az akváriumban, akkor $900 üti a markunkat. Ezt természetesen el fogjuk fogadni, mert van $1900, tehát ez jelentős előrelépést eredményezne. Itt közben April elfáradt, elég álmos volt, kicsit leül, aztán lehet, hogy még ott alszik is egyet. Szerintem akkor mindenképpen itt lenne annak az ideje, hogy megnagyobbítsuk az akváriumot, bár az is igaz, hogy ide lehet simán egy falat húzni, és betenni egy ajtót. Közben sikerült elérni a 12-es vendégszámot, amely által 5 darab presztist kaptunk, hozzátéve, hogy 100 darab presztist kell elérni ahhoz, hogy 3. szinten legyünk, és ráadásul ezek a fránya presztis pontok változnak, mert hogyha valamivel nem elégedettek a vendégek, akkor bizony csökkenni is tudnak. Kukánk még nincsen, de a többit majd mindjárt megoldjuk, és akkor nézzük. Azt mondta, hogy 4 különböző halat szeretne. Szerintem, mivel ide ez nem fog férni, illetve de hogyha nagyon akarom, akkor be is tud férni, ezt itt lehatároljuk, ezt a stuffdot ide át, és akkor majd itt tudnak bemenni, de akkor egy picikét ezt meg fogom nagyobbítani. Szerintem majd az lenne, hogy itt lenne egy központi rész, ahonnét ki fogjuk tudni szolgálni majd az akváriumokat. Egy idő után meg már nem kell közvetlenül mellé tenni, hanem lehet távolabbra is. Most kiterjesztjük a határokat, és akkor ide jöhet egy másfajta tank. Közben sikerült felfedezni a Yellow Tanget, és akkor jöhet mondjuk ez a fekete katonahal. Isten tudja, hogy hívják ezt. Én annó csak a vitorláshalat meg az aranyhalat ismertem. Itt lehet látni a különböző akváriumoknak a méretét, illetve a mélységét is, valamint azt is, hogy meg lehet-e változtatni a nagyságát. Nem mindegyiknek lehet. Nézzünk egy ilyen típusú akváriumtankot is. Ez az úgynevezett sarok akvárium, de ezt mondjuk majd inkább csak akkor raknám le, szerintem, hogyha már nem kell közvetlenül mellé rakni majd ezeket a kiszolgáló létesítményeket. Most egyelőre még maradjunk itt. Aztán úgyis majd elég sokszor át fog ez még alakulni. Jöhet a 2 minikombi, és azt mondta a feladat, hogy ebből a Dotty bagből kéne nekünk 4 darab
viszont ezek még nincsenek kifejlesztve, akkor viszont menjünk csak át erre. Így ezáltal elveszítjük a fél pontot, de ez nem probléma. Itt rögtön mutatkozott egy olyan gond, hogy meg kell ezt szerelni, mert máskülönben probléma lesz. Egyébként ezeket a szerszámos ládákat nem árt minél gyakrabban lerakni. És látjátok, az előbb 60 ponton voltunk, most meg 50 ponton, tehát meg kell küzdeni azért, hogy egy-egy újabb szintre föl tudjunk jutni. Ez mindenképpen problémaként tud jelentkezni a játékban. És úgy tudunk egy-egy újabb szintre följutni, hogyha minél több halunk van. Ilyen egyszerűen. Viszont ide már betehetjük ezt a negyedik halat, és ajánlanak nekünk 2 darab ilyen erőteljesebb szűrőrendszert, ezt köszönettel elfogadjuk, majd innét fogjuk tudni ezeket megvásárolni. Igen, ide még bejöhet egy ilyen, ide pedig egy ilyen. És akkor ide már csak a zöld növényzetet kell megoldani. Tessék, ott van neked zöld növényzet. És ezáltal mondjuk talán már a 80 presztízs az majd meg lesz. Ugye ökopontot is szereznek, de inkább presztízst. Az elején még az a jellemző, hogy inkább a presztízs pontok jönnek, és utána majd a bonyolultabb halak, illetve egyéb tengeri élőlények esetében jönnek az ökopontok. 9. nap, ide még beteszek 2 darab padot. Ajánlanak nekünk egy olyat, hogyha építünk egy akváriumot ezzel a pillangóhallal, méghozzá ez a vörös farkú pillangóhal, na végre egy, amit le tudok fordítani, akkor 5 presztízs pont üti a markunkat, el tudjuk fogadni, és meg is kaptuk a 4 darab vörös farkú pillangóhalat, amit egybe be lehet rakni. Ez azért lesz jó, mert ezzel szerintem mindenképpen el fogjuk érni a következő szintet. Most közben sikerült kifejleszteni ezt a arábiai dottibeket, és akkor most már tényleg jöhet ez a katonahal, és akkor nézzük, hogy mi kell neki. Tehát 4 darab presztízs generál, 18 darab ökopontot, az nagyon jó, 5-ös a mérete, tehát akkor nagyon más nem fog férni abba az akváriumba. Trópusi hal 65%-os vízminőséget kíván, zöld moszatot vagy táplálékot, és vigyázni kell vele, mert megehet más halakat, vagy akár ő is sérülhet más halak által. Szerintem akkor az lesz, hogy akár ide rögtön mellé is kerülhet egy ilyen tank. Ugye a 4x5-öt, hogyha kiszámolom, az 20, tehát akkor, hogyha az alap tankot vesszük, akkor ez csak 18, akkor ez nem lesz nekünk jó. Ezt el is adjuk már is. Nekünk nagyobb tankra van szükségünk, mondjuk erre az Observer, vagyis a megfigyelő tankra. Ide tessék nekem jönni, meg itt kéne még akkor valamit ügyeskedni, hogy ez meglegyen. Egyébként szerintem, hogyha ezt lerakjuk, akkor már meg lesz a következő szint is. Így. És mondjuk így. Így akkor azért nagyjából be fogják tudni látni ezt a megfigyelő tankot. Belerakom ezt a 4 halacskát. Ezt csak egyenként lehet. 1, 2, 3, 4, és nézzük, mi a követelmény, de akkor nézzük, hogy mit tudunk csinálni ezzel. Ugye kaptunk 2 ilyen erőteljesebb szűrőt, az egyiket rögtön le is tudom ide rakni, ez már nem rossz,
és akkor még a másikat is le kéne pakolni. Van ez a Kambi Mini, ez már így majdnem jó, csak itt mondjuk nem férnek hozzá, rögtön ki is jelezte a játék, no problémo, mert ugye azért fontos, hogy hozzáférjenek, mert amennyiben meghibásodik, akkor nem fogják tudni javítani. És ugye itt is, még ezért nem tudom ezt így beljebb tenni, de nem baj, itt inkább nézegessétek a halakat, kedves vendégek, és akkor inkább itt nyerünk valamennyit. Tehát kell nekünk, még azt mondta, hogy olyan, ami a vizet tisztítja. Nem csak az orrodat, hanem a vizet is tisztítja, nem a vizet tisztítja. Melegíti a vizet. Akkor minden csodás, minden mesés. Sikerült ezt is teljesíteni. Még egy-két zöldség jöhet ide, illetve egy-két dekoráció. Maga a hordó az a halaknak élettani szempontból semmit nem fog jelenteni, ám de abból a szempontból igen, hogy ezáltal több presztízs pontot fognak adni. És nagy valószínűséggel már is el fogjuk érni a 100 pontot, itt is vagyunk, ezáltal már a 3. szinten vagyunk, megint sokfajta akvárium dekoráció elérhető, viszont ami fontosabb, hogy most már elérhető a kuka, illetve még erősebb szűrő, illetve fűtő berendezések, különböző dekorációk, elérhető az automata is, és rengeteg újfajta halat is lehet kikutatni, többek között ezt a kígyó kinézetű zebra angolnát is. Illetve itt van ez a Lagoon Tank, ez egy nagyon általános akvárium lesz, de ezt nekünk ki kell kutatni, illetve majd a Basic Pumpot is. Ide is célszerű lenne valami kaját lerakni nekik, mert akkor, hogyha közelebbről kell odahozni, akkor gyorsabban meg tudják őket etetni. Jó, még jött ez a King Demolish, és itt van, hogy mit gondolnak rólunk a vendégek, leginkább ezt a tüzes angyalhalat szeretik. Most már jöhet ez az Arabian Blue Line Dotti, ugye 4-et kéne elhelyezni, 1, 2, 3, 4 lenne, amikor az azt jelenti, hogy a tank az furra van, ide át tudom-e pakolni őt? Nem tudom átpakolni. Akkor viszont kell neki egy új, csak ennek az egy Angelfishnek egy új akvárium. Nem baj, ezt mindjárt megoldjuk. A különböző dekorációkat érdemes lerakni, mert azáltal is több presztízs pontot fogunk tudni szerezni. Megvan ez a Demoalize, és akkor lehet is a következőt választani. Ezek már 3. szintű halak. Ez a Royal Gramme, ez egy nagyon szép halnak néz ki. Közben meg figyelni kell, hogy minden rendben legyen. Itt ezt már rögtön meg is kell szerelni, és szerintem fölveszek még egy alkalmazottat. Ez így nem feltétlenül állapot, te mondjuk jöhetsz, mert te jó leszel abban, hogy megszereld a dolgokat. Későbbiekben aztán majd külön ki lehet jelölni különböző munkaterületeket is. Nos, egyrésztől tehát azt mondtam, hogy a kuka az fontos, akár ide is, és másrésztől ő itt már jelzi, hogy szomjas. Törődjünk egy kicsit a vendégeknek az igényeivel, úgyhogy ide jöhet egy automata, és azt a gazdasági szimulációkból már nagyon jól megtanultuk, hogy az automata mellé mindig célszerű kukát is rakni. Ez egy ilyen fali kuka, ez eddig nem volt a játékban, de akkor így el lehet rejteni a kukát, ez nem is rossz. Meg még ezt is, és akkor aztán már tényleg senki nem fogja látni, a kukát azt nem kell megjavítani. Ez kiegészítővel jött be szintén. Pörgethetjük, hogyha minden rendben van, egyre több pénzünk van, és ahhoz, hogy elérjük a 4. szintet,
ahhoz 220 presztízs pontot kell teljesítenünk. Azt szeretné, hogy egy olyan akváriumot építsünk, amiben már az angolnák is megtalálhatóak, és hogyha ez sikerül, akkor kapunk ilyen apróbb rákot. És itt kéne még egy halat, hogyha be tudunk ide varázsolni, akkor már ez is meg lesz. Ez a küldetés is. Melyik legyen, mondjuk. Egy kisebb kéne mindenképpen. Ezt például nem lehet együtt rakni olyannal, aki bowlingolná. És ezzel mi a helyzet? Közben egy újabb halacska. Jöhet akkor az angolna. Mi a helyzet te veled? Itt egyébként, hogyha ránézünk erre a részre, akkor rögtön lehet látni, hogy van-e valamilyen probléma, és akkor az hatékonyabban is lehet orvosolni. Na nézzük csak itt mi van. Van ilyen Dottyback, illetve Angelfish, ide még elfér egyfajta hal. Próbáljuk meg ezt az azúrt. Oké, akkor most már meg is van, megkaptuk az 5 presztízst. És nekünk innét kéne kivenni ezt az Angelfish-t. Most már egyre több pénzünk van, szerencsére. Úgyhogy akkor meg tudom azt csinálni, hogy ezt itt szépen kinyitom. És ezt pedig itt viszont lezárom, annak érdekében, hogy ne lássák a vendégek ezeket a csúnya szerkezeteket. Megjelent már a 3. szinttel ez a broom stand, ez arra lesz való, hogy megfelelően ki tudjuk takarítani az akváriumokat is, illetve a kiállítás területét is. Úgyhogy ezt célszerű ide lerakni, illetve ebből rögtön többet is lepakolok. Talán jöhet még egy ilyen voltánk, mert akkor ezt itt folytatólagosan lehet majd építeni. A játék későbbi szakaszában egyébként igazán nagy akváriumok is lesznek, tehát méltó a nevéhez ez a játék, hogy megakvárium, és hát nem mellesleg nagyon sok fajta. Például egyébként, hogyha akarjuk, akkor már rögtön ki is tudjuk ezt így dekorálni, de különböző dekorációk vannak, hogyha ide kattintunk, jó helyre kell kattintani, például mondjuk egy ilyen trópusi dekoráció, ezt mind a kettőnek oda lehet adni, és akkor most kéne azt, hogy kivesszük innét ezt a halacskát, és átpakoljuk ide. Ide kattintunk, és átpakoljuk ide, igen. Most rögtön megjelent, hogy itt meg fog halni, de semmi probléma. Jöhet egy power filter, és egy, ami pedig power heater, vagyis melegíti a medencét. Ezek is majd egyre erősebbek lesznek, és mivel ő szereti a növényzetet, ezért azt is lerakjuk. Illetve volt nekünk még itt egy olyan követelményünk, ami a hálóra vonatkozott, de lehet, hogy a hálót azt ki kell fejleszteni. De lehet egy ilyen kis ilyen életmentő oszlopot is tenni, ez majd növelni fogja a presztízst. És akkor most már csak ide kell még egy ilyen Arabian Blue Line-t berakni. Nem is tudom, hogy megkaptuk-e. Közben itt van egy ilyen korallguppi, amit föl tudunk kapni. Jöhet a következő fejlesztés, mondjuk az Angelfish, és akkor ide még egy ilyen Arabian Blue Line, és még azt is mondja, hogy 3 darab egyedi dekorációt szeretnének. 1, 2, és mondjuk ez még lehet. Bár nekik nincsen szükségük búvó helyre, de ettől függetlenül, ugye ez azért jött jól, mert akkor most így teljesítettük ezt a küldetést is. És
egyre jobban benépesül már az akvárium, majd még WC is kelleni fog, de az majd már csak a 4. szinten. Ma pedig a 3. szint végéig fogjuk játszani ezt a játékot, ez is majdnem 1 órába kerül így. De én nagyon szeretem ezt a játékot, és azt gondolom, hogy egyébként ebből tartalmat is hálás dolog csinálni, mert majd látni fogjátok, ahogy hétről hétre egyre nagyobbá bővül maga az akvárium, és egy idő után majd már lehet pároztatni is a halakat a kiegészítő segítségével. Terjeszkedjünk még egy picit, és menjünk öles léptekkel a 220 presztízs pontra, amihez azt gondolom, hogy még egy ilyen Observer tank kelleni fog. Na, beragadtál? Anyukám. Itt szépen kiveszlek. Jó van, ez itt szomjas, akkor lerakok én ide még egy üdítőautomatát, azon már nem újjon. Hogyha az R-et nyomjátok meg, akkor nem forgatni fogja az adott tárgyat, hanem ilyen felülnézetet tesz lehetővé, de akkor meg kell nyomni még egyszer az R gombot. Nézzük akkor, mit lehet majd ide tenni. Hát nekem ez a Royal Gremme, ez nagyon tetszik. Ez már viszont kutatási pontokat is fog generálni, ami azért lesz fontos, mert hogy a különböző eszközöket, berendezéseket, amelyeket ki kell fejlesztenünk, azokat ezáltal a kutatási pont által lehet majd elérni. Szerintem rögtön, mivel 3-as nagyságú, ebből le lehet rakni akár 4-et, 5-öt is. 1, 2, 3, 4. Jó, mondjuk 4, és ehhez azért már kell vízminőség, meg hőmérséklet is. Ezt mindjárt meg is oldjuk. A vízminőség már megvan, és akkor jöhet a hőmérséklet is. Jó, ez ennyi volt a nagy történet. Annyit még viszont megtehetünk, hogy ide a kaja részt azt betesszük. Neked az a gondod, hogy így nem fogsz tudni hozzáférni. Jó, akkor ezt így áttettem. Itt megsürgetjük, és ide pedig akkor jöhet a dekoráció. Ez az angolna fű, ez eléggé jól néz ki. És innentől kezdve, hogy termelünk ilyen kutatási pontokat, lehet különböző fejlesztéseket eszközölni. Én ezt az alappumpát jelölném ki, mert ez azt fogja jelenteni, hogy akkor már nem kell közvetlenül az akvárium mellé lerakni ezeket a hűtő-fűtő tisztító berendezéseket, hanem lehet távolabb is. Tulajdonképpen egy ilyen távolabbi dologként működik. Na itt, ami hibát elkövettem, az ez, hogy ide is kell egy staff door. És szerintem nem fog ártani még egy embert, hogyha fölveszünk. Bár nem állunk olyan nagyon fényesen, anyagilag, de már úgy láttam, hogy 2-es szintűek is vannak. Jó, akkor fölveszünk még egyet. Ha 1900-at fizetünk, akkor ez a Protein Screamer, ez kioldódik. Nincsen 1900 egy részről. Ez a Protein Skimmer, ez majd ahhoz kell, hogyha hideg vízben élő halakat szeretnénk bemutatni. Ez viszont jöhet. Ez egy nagyon szép kis dekoráció. Nekem egyébként tetszik, hogy innét a message-ből lehet kivenni, viszont úgy látom, hogy ehhez meg nem sós víz, hanem majd édesvíz kell. És édesvízű halunk azt hiszem, hogy még nincsen. Ide jöhetnek a padok, hogy ki tudjátok pihenni magatokat, hosszú tömött sorokban, és 2 darab presztízs pont, és elérjük a 4-es szintet. És ez meg is valósult. A következő szinthez már 590 presztízs pontot kell elérni. A 4-es szinttel megint újabb halak, illetve
megint újabb berendezések váltak elérhetővé, többek között a WC is, ami majd igen fontos lesz a látogatók szempontjából. Ezzel én megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez volt a szerdai szimulációk. Hogyha tetszett ez a tartalom, akkor egy feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, pénteken találkozunk az Age of Mythology Retold folytatásában. És természetesen ne felejtsétek el, hogy csütörtökön élő stream lesz 18 órától, hiszen egyéves az Andrews City Life. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, várlak benneteket csütörtökön, és sziasztok!